Véd természetesen. Ez a jeligéje a 2018-as vízvilágnapjának, amely minden év márciusában felhívja a figyelmet a víz alapvető szerepére és értékére. Az eseményhez hagyományosan idén is csatlakozik az Aqua Szolgáltató Kft. Számos programmal és pályázattal. Március 19-e és 22-e között ismét megnyílnak a telephelyek kapui a gyermekek előtt. Egy vízműtelepen, mondjuk, hogyha vesszük Feketerdei vízműtelepet, akkor megtekintetik a magát a területet, ahol ez elhelyezkedik, kutakat, ott megkóstolhatják a frissen, abban a pillanatban éppen a talajból felhozott vizet, valamint megnézhetik a ott lévő tározóműtárgyakat, irányítás technikai berendezéseket, és gyakorlatilag a teljes vízmű működésére egy átfogó, nem túl részletes képet kaphatnak. A vízvilágnapja alkalmából a cég egy rajz és egy fotópályázatot is hirdet, ami szintén a Véd természetesen jeligét kapta. Mindkét pályázat három kategóriát tartalmaz. A rajzpályázat a térség óvodás, valamint alsó és felső osztályos gyermekeinek szól. A fotópályázat kategóriái pedig a 10-től 14 éves korosztály, a középiskolás korosztály és a felső oktatásban tanuló diákok. Mindenki maximum három anyaggal nevezhet. A rajzok és fotók személyesen leadhatók az Aqua Szolgáltató Kft. Titkárságán, illetve elküldhetők e-mailben és postai úton is. A beküldési határidő március 20-a. Az alkotások pedig a verseny lezárása után a Flash központban lesznek megtekinthetők mindenki számára. A záróprogramot a cég a Győr-Moson-Sopron megyei kereskedelmi és iparkamara Moson-Magyaróvári térségével közösen szervezi meg. Gyakorlatilag egy előadás lesz az egészségtudatos életről, a víz fontosságáról, és ez a Flash központban kerül megrendezésre, ha nem tévedek 10 órai vagy 11 órai kezdete. Itt is megkerestük az iskolákat, és kértük, hogy jelezzék számunkra, hogy hányan vennének részt ezen az előadáson. Tavaly ezt az előadássorozatot közel 500-an, vagy előadást, ezt a záró előadást közel 500-an tekintették meg. A Tavaszi szél vizet áraszt című előadás 10 órakor kezdődik majd, amit Kocsis Julianna fitoterapeuta természetgyógyász tart a vízjótékony élettani és lelki hatásairól érdekes kísérletekkel színesítve. Az előadást a térség 4-től 13. osztályos tanulóinak hirdetik meg, ahova szeretettel várják az érdeklődőket. Az iskolákat pedig kérik, a részvételi szándékukat március 19-éig jelezzék.